And that look still in your eyes. Yeah, you blew my mind, but you know it wasn't real. Then I'll see you again. And that look still in your eyes. So you blew my mind, but then you said it wasn't real. So I'm back out on the road again. Átteszi a másik oldalra Bruno dos Santos Bossinak. A brazil viszont ezért most hiába futott. Mindegy, hogy 12-ek, a 8-ak leszünk, ahogy mondta. Még ebből is inkább az első tűnik pillanatban valószínűnek. Bent kell maradni és aztán építkezni. Hát Bericki igazán fiatal játékos, aki ráadásul Hollandiát is megjárta már, mielőtt visszajött volna a Vasasba. Bossi. Hoppá, elcsúszott a védő, és Hrepka lő! Nagy blokk volt Szekerestől. Egyértelmű, hogy góltól láthatjuk azt is, hogy marad ki a Vasas legnagyobb lehetősége.
Krepka szemből jön, gurul a labda, zajlik ezzel párhuzamosan, a Szombathely vezet Nagy Gábor góljával Diósgyőrben. A miskolciaknak rendkívül rossz ez az eredmény. Szép fejes és szép védés. Bossi bólintott, és Filipovics sípel egy újabb labdát. MTK szabadrúgás, és a brazil fejese még egyszer. Krepka jól húzza középre, Bossi jön, ott az üres kapu, és gól! Bent volt, egyenlít a Vasas, megint Belicki. Óriási csere. Az asszisztens egyértelműen jelezte azzal, hogy visszafelé futott, hogy bent látta a labdát. És őszintén szóval innen elsőre úgy tűnt, hogy valóban a gólvonal mögül tudta már csak kihalászni Nenad Filipovics. Nem volt jele annak, hogy a Vasas ilyen gyorsan visszajöhet a meccsbe. Itt Bossi bedobja magát, Vági lábáról felperdül, és ilyen rosszul találja el, őrület, így lesz gól belőle Belicki. Azért ebben van egy nagy adag szerencse. Bossi elmegy még a labdáért. Kis hiánynal is érte. Vadnai indult el. Dobrics. Nagyon jól játszott a Pápa ellen, ugyancsak kidőlt tércalak húzódással. Ez szép játék. Krepka próbálta még visszaadni a labdát Bossinak. Van lassan guruló labda. Marad a két gólos MTK vezetik a helyére. Egy másik játékos, aki bizonyos szempontból most egy megítélés alá eső Zsidaival, vagy egy kategóriában kaparintja. És már Bossit hozza a játékba. Krepka felé az indítás. Vági engedné haza a labdát. Filipovics. Vancsa értékelése róla. Krepka mehetne ezzel a labdával. Krepka nem tudja megcsinálni Szekeres mellett a cselt. Szóval